Tokai Intercity vonat érkezik Budapest nyugati pályaudvar felől a 4. vágányra, és indul tovább Debrecen és Nyíregyháza állomáson át Miskolc-Tiszaira. A vonat Miskolc-Tiszaiig. Fegyvernek örményes, Kisújszállás, Parcak, Püspökladány, Kaba, Hajdúszoboszló, Ebes, Debrecen, Nyíregyháza, Tokaj és Szerencs állomásokon áll meg. Tájékoztatjuk tisztelt utasainkat, hogy pályakarbantartási munkálatok miatt a tovább utazóknak Miskolc-Tiszai állomáson csatlakozást biztosítunk a Budapest keleti pályaudvarra közlekedő Intercity vonatra. A vonatra helyjegy, valamint kerékpár helyjegyváltása kötelező. A kocsik számozása 18-as számmal a vonat elején kezdődik. Tájékoztatjuk tisztelt utasainkat, hogy Debrecenig történő utazás esetén a vonat másodosztályú kocsijai helyjegyváltása nélkül igénybe vehetők. Tájékoztatjuk utasainkat, hogy a vonatban 19-es kocsiszámmal Bistró kocsi közlekedik, ahol szívesen látjuk Önöket. A vágány mellett kérjük, vigyázzanak. A mozgóvonatra a fel- és leszállás veszélyes. Kérjük, várják meg, amíg a vonat lekel.